Virágokat fúj a szél, erős lélek, mint az acél. Szóljon nekünk a hold, fénye arcoddal dacol. Simogat a mosolyod, mámorító a csókod. Kérlek, gyere vissza a szép emlék, mert kell még a bókod. Szíved az, amire vágyom én, nincs nálad szebb a föld kerekén. Hullnak a faleperek, és te mindig szép vagy. Megvárul, lemászok, hogy egy-két csókot adjak. Hey, babám, a csizmámat megmondjad. Hopp, tédirittellára, hopp, tédirittellá. Hopp, tédirittellára, hopp, tédirittellá. Hopp, tédirittellára, hopp, tédirittellá. Hopp, tédirittellára, hopp, tédirittellá. Elbúcsúzik a napsugár. Nem akarok többé fázni, az idő nem fog mi ránk várni. Gyere, jöjj most közelebb, engedd szabad lelkedet. Táncolj ide hozzám utoljára, hadd legyek veled. Szíved az, amire vágyom én, nincs nálad szebb a föld kerekén. Hullnak a faleperek, és te mindig szép vagy. Megvárol, lemászok, hogy egy-két csókot adjak. Hey, babám, a teringettét olyan gyönyörű vagy. Gyere ide, szeretgessél a csizmámat. És a megyfa, azt talán elárulhatom, hogy hátul mindenki veled dúdolt, mindenki veled énekelte a dalt. Gyere ide mellém, hallgassuk meg, hogy mit szólt a zsűri, Misi. Tomi, én próbálok megfejteni. Otthon nagyon sokszor hallgattam meg ezt a dalt kislányom nagy örömére. Ő szereti ezt a dalt, de tegyük félre most ezt. Kíváncsi voltam arra, hogy van egy énekes, aki hogy működik. Értem itt ez alatt, hogy a közösségi oldala, a YouTube oldal, a dalai hogy működnek, és annyira egységes, annyira tökéletes. Mondhatnám azt is, hogy a kisfilmet visszanézve, hogy már-már a szeretett nagykövete is lehetnél, mert annyira tökéletes minden. Nagyon sokat tanulhatunk egyébként abból, ahogy te fölépítetted ezt az egész történetet. És hogy a dalról is beszéljek, személy szerint nekem az a zenéség, amit te képviselsz, nem áll a szívemhez közel, viszont azt nem lehet elvitatni, hogyha megvizsgáljuk a dalaidat, és megvizsgáljuk ezt a dalt, a megyfát, torony magasan egyébként a legjobb szerzeményed. Ez annyira kiforrott a zene is. A zenében is van az egy ilyen minimalista történet, nagybőgő, annyira minimára fogtad, és valóban nem feltétlen a zene volt itt a lényeg, hanem maga az üzenet. Szerintem ez egy kerek egész volt. Bár a táncosok is nagyon-nagyon-nagyon-nagyon helyén voltak, ezzel a kalappal nem tudtam mit kezdeni, mert nem tudom, hogy a cigányoknál van-e ilyen stílusú kalap. Talán a Gábor cigányok holdanak hasonló nagy karimájú kalapot. Egy kerek egész történet volt. Köszönjük szépen, Judit!
Igen, ez egy nagyon profi, hatásos produkció. Tehát nekem nagyon tetszik ez a zene, nagyon jól megszerkesztett a látvány, a táncosok, ahogy te kapcsolatban vagy a táncosaiddal, az is. Tehát egy egész kerek történet. Igazából nekem az az egy van, hogy annyira tökéletes már, hogy én mindig egy pici koszt azért úgy keresnék benne. És most... Azért volt ebben koszt az éneklésben egy pici. De jó, hát most ne vágd magad alatt a fát. Ja, nem azért. Ő 3 pont. Én is hallottam. Tényleg nem pontoztak még. Majd vannak itt favágók itt az asztal mögött. Nem, csak őszinte de... vagyok magammal. Az is nagyon jó, de más már annyira őszinte vagy, megértem, hogy ezek az a hűséges Pali legalább otthon is tud egy kicsit rossz pasi lenni. Tehát azt tudnám ajánlani, hogy egy... Na nevezd azt már, meg légy szíves. Szóval, hogy egy picit, hogy annyira kicsit erőszakos az előadásmód, hogy annyira oda akarod húzni azt a nőt, hogy néha, hogy nekem beleférne, hogy egy picit félváról kezelnéd, egy kicsit félmosoljál a szádon, csábítod oda magadhoz, hiszen van szellem is a szövegben, hogy én leugrom a megyfáról, te meg dobd el azt a csizmát, tehát hogy megtalálni ennek egy picit a humorát, egy kicsit a nagyvonalúságát. Köszönöm. Köszönjük szépen, és akkor lássuk a pontokat, hogy a favágók kivágják a megyfát. Karesz? 8 pont. 8 pont. Judit? 9 pont. 9. Misi? 8 pont. 8 pont. Miki? 8 pont. Még egy 8-as, ez 33, és maradj itt mellettem, nézzük meg, hogy a közönség hány pontot adott neked. A nézőknek nagyon tetszett, 9 pontot kaptál.